Na hát, sziasztok, kacok! Ebben a videóban be fogom mutatni. Igazán először is összegezném, hogy ez nem igazán a Windowshoz tartozik, de részben igen, ezt a Microsoft gyártotta, ugye a Office-ról lesz szó, méghozzá abban a PowerPoint-ról. Nekem ugye 2006-os Office van meg, ezt lekerekeltem magamnak, és hát a mai videóban azt fogom nektek mutatni, hogy hogyan kell használni. Lehet, hogy a következő videóban azt fogom nektek mutatni, hogy hogyan kell letölteni, de ebben a videóban fixen azt mutatom be, hogy hogyan kell használni a PowerPoint-ot, ez elsősorban, és egész csatona ezzel így végig fogok menni. Jó, ezt amúgy nem tudom, mire igaz a fog sem, már használtam, de én nem értem. Nekem lényegtelen, nekem ez haszontalan. Excel is, az Access-t még nem használtam, szóval ezeket így konkrétan, amit értek, ugye Access-t még nem használtam egy cseppet sem, az nem tudom mire jó. Itt látjátok, hogy már van egy ilyen laptop beta, ilyen PowerPoint-os kis cucc. Hát megpróbálom bemutatni. Hát ha működik. Nem tudom. Na nézzük meg. De hát, diavetítés, és ugye az elejétől kezdjük. Na. Laptop, tudom, picit szaggat, nem a legtökéletesebb az a laptophoz, de most én nekem nem is az, hogy 5000 FPS-sel vigyázzat. Ja. Ugye látjátok, az a PowerPoint, erre jó, kezdjünk bele. Nyilván csak eddig ennyi van kész, belső. Alaplap ugye maga a gép, vagy a laptop. Ugye, és itt így végig csináltam az egészet, és ezek így igazán így a legalapabb dolgok, amiket megcsináltok ebben az alkalmazásokban. Na, mit kell csinálni? Belépünk a PowerPoint-ba, és itt van hogy ne csak olyan kis téma, ezt nagyon jól néznek ki, itt van az zárókkal, tetszik, akkor ezt is letöltetitek nyugodtan, de hogyha teljesen újat akartam, akkor ide léptek, hogy üres bemutató. Akkor ide bedobít, a cím beírásához kattintson ide, és itt egy alcím beírásához kattintson ide. Na akkor legyen mondjuk az, hogy elsőnek is a cím az legyen az, mondjuk, hogy a PowerPoint bemutató lesz ez a cím, és akkor ugye kezdjünk bele. Nekem ez egy nagy mániám, hogy ezt írok. Na mindjárt jövök. Na visszajöttem, szóval. Akkor először is hogy kell megcsinálni a hátteret, milyen fehéren, ez nem néz ki jól. Itt van, hogy áttérések, nem, bocsánat, a tervezésre. Egy picit elnőztem, mindegy. Szóval, ugye nekem előző diavetítésemnél ez volt. Ugyebár. De ilyen különbözők is vannak, látjátok. Legyen mondjuk ez. És ilyen animációk is vannak, ahogy láttátok, ahhoz azt kell csinálni, hogy animációk. És ezt kijelölitek, így hosszan bal egérgombot, hogy rajta tartjátok. És itt van egy belebegés, mondjuk, vagy beszúrás, vagy elhalványulás, érted, ilyen dolgok is vannak. Alakzat, egy körcikú, nekem ez a kedvencem. Vagy egy nagyítás. De szinte minden animáció van, és így még tudtok bőven lentebb menni. Pattogás. És akkor, ugye tovább, itt még kezdjünk bele. Ezt is kijelöljük, és itt is kiválaszthatunk egyet. Mondjuk, legyen ez a hasadás, ugye ez is ilyen, figyeljétek. És hogyan kell újat csinálni? Hát így nem tudok újat csinálni, csak ez van. Ide jobb klikkeltek, új dia, és bum, na hozzá is van adva egy új dia. Ha nektek ez így nem tetszik, ahogy így el van rendezve, akkor azt kell csinálnotok, hogy tervezés. Aki tudjátok a dia méretet így külön választani, szabványos, ilyenkor ti is tudjátok választani. Ugyebár itt van egy egyéni dia méret, és akkor itt is így tudja, így álló dia legyen mondjuk. És valami nem tudom, álló, ja. Szóval, hogy álló dia legyen mondjuk. Most ezt nem akarom beállítani, de azt is be tudjátok állítani konkrétan. Na, először is akkor
Ez nagyon... Jaj, de elrakottam. Nagyon könnyű. Nagyon, azaz. Jó van. Na, ennek milyen animáció legyen? Ezt így túlzzuk. Legyen mondjuk belebegés animációja, hogy így ugye belebeg. Na itt nem mi legyen? Mondjuk legyen az, hogy nem tudom. Mi legyen itt, srácok? Legyen az mondjuk, hogy nagyon egyszerű és nem nehéz. És ezt kijelöljük. És itt van, hogy mondjuk elhalványulás. Inkább nem az, hanem az, hogy legyen, hogy az jó lesz, ezt tetszik. És hogy kell megnézni, hogy jó lett a bemutatónk. Itt van egy télvetítés, az az elejétől. Ilyenkor kattingattatok kell, de itt van egy pont, PowerPoint bemutató, ilyenkor ugye bepattinunk, kiválasztottunk. Azt mondjuk, hogy kezdjünk bele. Ugye amely animációkat itt kiválasztottunk, meg amit írtunk, azt mondani, hogy ez nagyon könnyű, nagyon egyszerű és nem nehéz. És hogy itt a ilyen végét is tudtok hozzáadni, hogy újra. És mit tudom én mondjuk, itt van ez, itt a jobb klik, ugye nem lehet törölni azt, akkor a Wordben lehet kicsit elnéztem. Szóval ezt így el tudjátok húzni, mondjuk, hogy fordítgatni, szóval mindent tudtok vele. Mondjuk itt a nagyban kérjük, hogy vége. És milyen animációval jöjjön be ez, legyen mondjuk nagyon jól kinéző, mondjuk higítás. Ez egy luktetés, mik ezek? Na, ez legyen az mondjuk. És akkor kezdjük előre, mondjuk diavetítés, és az elejétől. Ugye PowerPoint bemutató, kezdjünk bele. Ez nagyon könnyű, nagyon egyszerű és nem nehéz. És ugye vége, de igen. És vége. És konkrétan ennyi. Ha le akartok menteni, akkor vagy itt mentitek le, vagy itt kiírszenitek. Rájöttek, hogy mentés. És ide beírhatok, hogy milyen színben legyen mondjuk. Nem tudom, legyen mondjuk a PowerPoint bemutató. Itt is pont ez a neve, nem mindegy. Menj meg nekünk az asztalra. Jó lesz ide, csak simán az asztalunkra. És kilépünk. Itt elvileg, hogyha frissítünk, akkor már ki... Nem, itt van. Itt van PowerPoint bemutató. Akkor ugye rálépünk kétszer, tölt is. És ugye itt van de na, jöjjünk, véletlenül vettem. Szóval ide léptek, itt van diavetítés. És az elejétől. És akkor a PowerPoint bemutató. Kezdjünk bele. Ugye ehhez hangtól kezdve zenét lehet hozzá. Most csak így az alapokat mutattam be. Ez nagyon könnyű. Nagyon egyszerű és nem nehéz. Itt van vége. És vége, de értek, ennyire könnyű PowerPoint-t kezelni. Szóval most köszönöm, hogyha ez a videó tetszett, akkor lájkoljatok, iratkozzatok fel, és legyen további szép napotok. Szevasztok!